Elérkezett a pillanat. Ma éjfélkor hivatalosan is megnyílik a Hunok és az Esport Szombathely nyári kupa regisztrációja. Ha úgy gondolod, hogy a csapatotok készen áll a bizonyításra, akkor most kezdődik az út. Az első lépés, hogy felkeresitek a hunok.org/versenyek weboldalt, ahol a nyári kupa gombra kattintva kitöltitek a regisztrációs űrlapot. A jelentkezés feldolgozása után e-mailben kaptok egy egyedi 4 számjegyű hitelesítő kódot. Ezután csatlakoztok a Hunok Discord szerveréhez, ahol a community chatben egyetlen parancsot kell beírnotok. Verify 1, 2, 3, 4. Ha a kód helyes, a rendszer automatikusan hitelesít benneteket. Megkapjátok a nyári kupa rangot, és ezzel hivatalosan is bekerültök a Hunok teljesen automatizált versenyrendszerébe. Innen már csak egy lépés választ el a csatatértől. Regisztráljátok a csapatotokat, a rendszer automatikusan kiosztja a lobbit és a slotot. Kezeli a cserejátékosokat, számolja a pontokat, frissíti a tabellát, és végigkíséri a teljes versenyt. Az első mérkőzéstől egészen a döntőig. 4 mérkőzés, minden kill számít, minden helyezés számít, minden pont közelebb visz a győzelemhez. Az első helyezett 5000 UC és egy exkluzív gravírozott aranyérmet nyer. A második helyezett 3000 UC-val és hivatalos oklevéllel gazdagodik. A harmadik helyezett 2000 UC és oklevelet vihet haza. Ez nem csak egy verseny, ez a Hunok nyári kupa. Most dől el, kik lesznek azok, akik felírják a nevüket a bajnokok közé. A regisztráció ma éjfélkor indul. Készülj fel, gyűjtsd össze a csapatodat. A következő bajnokok története most kezdődik.